Megmutatod nekem, hol van apa betű? Igen. Na, muti meg. Az az apa betű. És hogy hívják apát? Szabolydoli. És az milyen betű, amin állsz? Zoli. Zémi Zoli. Zémi Zoli. Igen. És az milyen betű? Jaj. Isra. Itt? Tamás. Bini Tamás. T, mint Tamás. Bini Tamás. Szerintem. Olyan karika, mint a szád. A YouTube-a. Na YouTube, meg Janó. Meg Janó is, igen. Erika! Igen. Erika. Most az milyen betű? Hári. Micsoda? Feri betű. Hol a Feri betű? A fejből. A Feri betű hol van? Nem tudom. Dehogy nem. Ugye, hogy ott a Feri betű? Akkor ez itt milyen betű, amin álltál az előbb? Elmondjam? Azaz? Na milyen betű az? Mondd el nekem. Elmondom, X. K. Box. Minimax. Minimax. Az a Minimax. Melyik a Minimax? Az a Minimax. Melyik? Nem, az milyen betű? Nóri, bizony, akkor miért mondod, hogy Minimax? És melyik betű hiányzik? Nem tudom. De nézzél csak körül, melyik betű hiányzik? Nincsen meg a... Na, ott van melletted, melyik nincsen melletted? Dori, itt. Ott. Az milyen betű, ami onnan hiányzik? Ott. Hol van onnan a... Az milyen betű? Az milyen betű? Na, az milyen betű? Ez. Az. Ez. Az. Ez. Igen. Ívus. És mellette? Az milyen betű, amin most állsz? Dori. Dóri, bizony. Én vagyok. Igen, a te betűd az. D, mint Dóri. Én vagyok. És ott mellette mi van? Cica. C, mint cica. Baba. B, mint baba. Apa, igen. Apa. Baba. Cica. Dori. Alfa. Bizony. Most A. Jó, most azt is. Halljam. Fai, gai, hugo, ibu. Járó. Bravo, nagyon ügyes vagy. Akkor most a következő sor. Na, az mi az? Kálila, mama, Nui, Készítés! Azt úgy mondjad, hogy ó. Ó, készítés! Igen. Most te. Jó. Na, Az mi? mi papa vagyunk? Olyan, mint titta. Olyan, mint egy tiktak, igen, úgy néz ki, ha ránézünk, de milyen betű az? Nem tudom. Q. Követünk. Ez az. Bravo. És ez Na? mi pöröga. Pörög. Milyen szavakat mondunk ilyen pörgős betűvel? Répa. Ilyete, mosolyog. Igen. Na és ott átléptél egy betűt, azt nem hallottam még mindig, hogy mi az. Ez, Na, azt tudom, hogy az mi az. Na, milyen betű az? ez mit a más? T, mint Tamás. Ez mit a más? Lépj egyet előre? Az, állj, vissza. Úgy. Az ott milyen betű lenne, ha ott volna? Az tata. Az lenne a saca betű, de hova tűnt a saca betű? Nem, mi? És ez milyen? Na, az ott mi az? Ubóka. Uborka. És az? Az nem vacsa. Én most venne a potrokat, csak szétszakítottam. Hát szomorú, hogy szétszakítottad. Na, az még micsoda? Ez Aha. Az előbb már mondtuk. még. Na, mi volt az előbb? Na, te is mondd el. X. Jól. Az meg Y. Az meg Ennyi Zoli. Zoli. Elmondtad az összes betűt, elmondtad.
Mindet. Mindet. Jó, ott azok mik? Lucy. Krokodil. Krokodil. Béka. Kutyus. Aziz. Az is. Gizmo. Csülke. Moti. Most nem megkerestem. Na most az mi az, amire ráléptél? Nem tudom. Olyan, mint egy pumba. Mo. Aha, nekem úgy tűnik, mint egy pumba. Páncsi. Az meg egy páncsi. Na most akkor elmondtad már azt is. Most mit mondjál el? Most akkor megmutatod nekem azt, hogy hogyan számolsz? Na mutasd! 1, 2, 3, 4, 5. Ne szaladj! El fogod tenni!